Sziasztok! Ez itt a Boldogvak csatorna, és hát most egyedül vagyok, Robi nincs itt, ő még dolgozik, viszont jött ugye több inkább e-mail, azzal kapcsolatban, hogy ugye múltkor a bántalmazásról beszéltünk élőben, és tehát, hogy definiáljuk már le, hogy mi is az a bántalmazás, mert volt itt egy úriember, aki azt mondta, hogy hát ő nem veri a feleségét, tehát, hogy ő nem bántalmazza. Na most azért azt határozzuk meg, hogy bántalmazni nem csak akkor bántalmazunk, ha konkrétan megütjük. Tehát ugye van a megfélemlítés, aztán ugye a verbális bántalmazás, és nyilván van, amikor tettlegesen bántalmazunk valakit. Tehát amikor testi kontaktusba kerülünk vele, megütjük, folytogatjuk, megrúgjuk. De amúgy én azt gondolom, hogy ez is borzasztó, és tehát ezt is tapasztalatból mondom, hogy igen borzasztó, amikor nem tudsz védekezni, mert a másik erőfölényben van, és hiába szeretnél szabadulni, nem tudsz, mert erősebb nálad, és azt tesz veled, amit akar. Viszont van a megfélemlítés, ami hónapokig, vagy akár évekig is eltart. Attól függ, hogy ki meddig tűri ezt el. Tehát megfélemlítés ugye, tehát már okozhat olyan tüneteket, amikor összerezzensz attól is, hogyha meghallod a hangját. Vagy például tudod azt, hogy hánykor fog hazajönni, és már előre görcsbe rándul a gyomrod, és félsz, hogy úristen, most, hogyha hazajön, akkor majd mi fog történni. Megint milyen állapotban lesz. Esetleg, hogyha ivott, akkor vajon mennyire lesz dühös, mit fog művelni, és inkább elbújsz, inkább próbálsz a kedvére tenni, csillapítani a dühét, megelőzni, hogy ez az örjöngés kiváltódjon belőle, és hogy akár a gyerekedet, akár téged bántson. Tehát, hogy ez nem egyszerű. Aztán ugye van a verbál agresszió, amikor mindenre üvöltéssel reagál, és üvölt veled, és lekiabálja a fejed, és elhord mindennek, csak jónak nem és kedvesnek. És bármit teszel, tehát megfőzöd a kedvenc ételét, de most az éppen nem jó, az nem sikerült, bevágja a tányérostól a kukába, a mosogatóba, szétköpködi az ételt. Tehát azt gondolom, hogy a bántalmazásnak nagyon sokféle válfaja van, és azt gondolom, hogy mindegyik nagyon ijesztő tud lenni. És minél tovább viseljük ezt el, annál nehezebb. Tehát tényleg nagyon nehéz ez. Főleg akkor, hogyha ott van a gyereked, aki ezt végignézi. És akkor hirtelen mit is tegyél, tehát ott van egy kicsi, és ezt látja, hogy reagálj okosan. Mit tegyél, hogy mi a jó döntés ebben az esetben. Ugye én azt csináltam, hogy minél hamarabb, tehát a konfliktusból kimenni, nem annyira beleállni, kimenni a helyiségből, vinni a gyereket, elmenni onnan, hogy minél kevésbé hallja azt, ami nem az ő kis fülének, nem az ő kis tudatának való. Tehát, hogy őt mentsük ebből a helyzetből. Aztán persze nyilván az ember úgy van vele, hogy igenis én anya vagyok, és feleség vagyok, és mindent meg kell tennem a házasságomért, de tehát eljutsz addig a pontig, amikor te úgy gondolod, hogy mindent megpróbáltál, sőt, már túlmentél a határaidon. És a másik nem érti, és hiába kéred, hiába könyörögsz, hogy hiszen ott a gyerek, tehát próbáljunk meg normálisan egymáshoz viszonyulni, és a többi, és egyszerűen nem megy. Tehát nem tudod semmiképpen rábírni erre. Aztán amikor már
be kell vonni a hatóságokat is ebbe a dologba, az már ugye egy borzasztóan rossz dolog. Kicsit nekem is még nehéz erről beszélni, mert tehát nem olyan könnyű ezt feldolgozni. Nem olyan könnyű ezt a gyereknek feldolgozni. Nyilván neki a legnehezebb, hiszen mi el tudjuk mondani az érzéseinket, hogy minket mi bánt. De egy kisgyerek ezt nem tudja úgy megfogalmazni. Egy kisgyerek dühös, és lehet, hogy pont a benne felgyülemlett indulatokat, pont az ő dühét rajtad adja ki. Hiszen te vagy a közelében, téged szeret, benned érzi a biztonságot, de bántani is téged fog. Mert te vagy ott vele. És a fájdalmát, a keserűségét, a csalódottságát valahogy ki kell adnia. És elérkezik az a pont, amikor igenis segítséget kell kérni. És most ezért hangsúlyozom ezt ennyire, mert nagyon sokan mondják azt, hogy az én gyerekem nem hülye, én nem fogom pszichológushoz hordani. Hát ne is azért vidd, mert hülye, hiszen minden szülőnek okos, tündéri kisgyereke van, és mindenkinek a saját gyereke a legaranyosabb, a legokosabb, és ez így van rendjén. De amikor egy szülő már kevés ahhoz, hogy segítsen, és ebben én azt gondolom, és megint csak tapasztalatból mondom, hogy nem is a szülő tud igazán segíteni, hanem igenis kérni kell egy külső szakember segítségét. Azt is tudom, hiszen én is végigjártam ezt az utat most, hogy nagyon nehéz szakember találni. Egyáltalán az, hogy egy pszichiátriára be tud vinni a gyereket időpontra, tehát oda is van, amikor fél évet kell várni. Ugye magánúton megfizetni a pszichológust, az sem egyszerű. És nem mindenkinek futja rá. Úgyhogy ezért érdemes megkeresni a különböző segítőhálózatokat. Én is most járom végig ezt az utat. Hiszen ilyenkor, és most itt nem akarok senkit sem, tehát ez nem csak a férfiak felé, tehát van tapasztalatom ebben, hiszen évekig dolgoztam gyerekvédelemben, tehát ezt ugyanúgy megteszik az édesanyák is, hogy tisztelet a kivételnek természetesen, hogy elhagyják a gyermekeiket, nem törődnek velük, nem gondoskodnak róluk, nincs gyermektartási díj, tehát nem fizetnek semmit, egyszerűen nem is értem. Ugye most itt is ez történik, mert az édesapa azt gondolja, hogy ha a gyerek őt nem akarja látni, akkor én miért fizessek? Tehát, meg hogy én nem fogok fizetni annak a hülye vának, mert hogy majd biztosan magára költi, és nem a gyerekre. Na most azért ez nem így van, úgyhogy a bíróságtól ugye meg lehet előlegezni, tehát gyorsított eljárásban ezt lehet kérni. Ez teljesen külön hatáskör, mint ugye maga a bontóper, az külön zajlik. Sajnos nem egy gyorsan lezajlódó folyamat, de azért megvannak azok a gyermekvédelmi szolgálatok, ahova igenis el lehet, és igenis el kell menni segítséget kérni. És ezeken a gyermekvédelmi szolgálatokon keresztül, most azt nem mondom, hogy mindegyiknek van pszichológusa, és nem mindenütt tudnak szakemberrel segíteni, hiszen sajnos nagyon kevés a szakember úgy felnőtteknél, mint a gyerekeknél is. Tehát tényleg rettenetesen kevés, és nagyon nehéz bejutni. Én magam is tehát hónapokat vártam. És azt kell, hogy mondjam, hogy igen, mi felnőttek már tudunk öngyógyítani. Tehát, hogyha megvannak azok a könyvek, ugye itt a Google a barátunk, ami nagyon nagy segítség szerintem, ilyen szempontból is, hiszen nagyon jó pszichológusok, pszichiáterek könyveit lehet letölteni, akár hangos könyvben is. Ezt én is úgy szoktam amúgy csinálni, hogy rászoktam a hangos könyvekre, pedig amúgy imádok olvasni, csak hát ugye az idő.
az idő az nekem sem áll rendelkezésemre, annyi, amennyit szeretnék, ezért akár főzés közben, akár takarítás közben beteszem a hangos könyvet, elindítom, és akkor így közben hallgatom. És ez így jó, mert akkor ugye a dolgomat is tudom csinálni, meg is tehát hallgatom is, és próbálom azokat az útmutatásokat követni, amiket segítségként adnak. Engem ugyan beírtak egy terápiára, de hát ez is úgy működik, hogy mondjuk, mit tudom én, egy hónapra van 2 időpont, aztán akkor hív a szakember, hogy most ide kell mennie, most szabadságon van, most stb. És akkor volt, és akkor eljutunk oda, hogy nem tudunk találkozni, és ez nagyon kellemetlen. Tehát, igen. És akkor kimarad egy hét, kimarad még egy hét, kimarad a következő hét, az idő megtelik, a problémák meg ugye gyűlnek. Amit még tudnék nektek mondani saját tapasztalatomból, az az, hogy ugye külön megyünk pszichiáterhez, és külön megyünk a pszichológushoz. Na most ugye a pszichiáter nyilván ő az, aki gyógyszert írhat fel, amikor már ugye megjelennek a testi tüneteid a pszichés problémák miatt. Ez ugye azt jelenti, hogy ez bárhol, akár a gyomrod ideges vagy, nem tudsz enni, hány ingerrel ébredsz, szédülsz, fejed fáj folyton. Tehát ennek 1000 és 1000 tünete van. Na most van igen az a szint, amikor jó, hogyha bevetnek egy gyógyszeres kezelést. De például sajnos nekem így összetevődtek a dolgok, tehát volt egy elég komoly autóbalesetem is, aminek következményeképpen én most lesántultam, tehát a bal térdemben oda sürgősen kell egy protézis, aztán majd a jobb térdben is, mert beszorultam az autóba, tehát egy figyelmetlen fiatalember éppen a mobilját nyomkodta, én előztem, és ő pedig hát nem nézett a tükörbe, úgyhogy rám húzta a teherautót, úgyhogy mi megrepültünk az árokba. Hál' Istennek a kislányomnak semmi baja nem történt, viszont én beszorultam az autóba, a lábaim közben ugye próbáltak kihúzni, megvágták el az övet, úgy még jobban előre estem, még jobban kifordult a térdem, úgyhogy emiatt szükségem lesz majd erre a műtétre, és viszont tehát ezt feldolgozni, hogy megváltozik az életed. Tehát, hogy nem elég az egyik probléma, amiből kezdesz kilábalni, és úgy érzed, hogy úgy helyére jön az életed. Aztán akkor jön ez a másik probléma, amikor egyik napról a másikra konkrétan ugye nem tudsz úgy járni. Az, hogy most én elmenjek a gyerekkel biciklizni, vagy rollerezni, tehát az teljesen kizárt. A másik dolog, mivel nem tudsz ugye kellőképpen mozogni, ezért nyilván gyarapodni is fogsz kilókban. Úgyhogy ez nagyon nehéz, hogy megtaláld azt a tornát, azt a mozgást, hogy mégiscsak mozog, ugye séta kizárva, tényleg ilyen alapmozgás, ami azelőtt a napod része volt, az most nincs. És ezt elfogadni, hogy teljesen megváltozott az életed, és nem tudsz már úgy mozogni, nem tudsz már úgy, hát konkrétan semmit. Tehát most hétvégén is elmentünk egy ilyen nagy parkba sétálni, és van ugye rokkant kártyám, tehát azért viszonylag elég közel tudok parkolni, ha nem állnak be ugye a rokkant parkolóba. Úgyhogy meg van ez most nem a reklám helye, de van egy nagyon dizájnos botom amúgy, megmutatom nektek. Úgyhogy először nagyon óckodtam attól, hogy én botot használjak, de hát sajnos szükségem volt rá. Ez egy ilyen összecsukható bot. Tehát így. És látjátok, ilyen tök mintás. Tehát ez nekem amúgy tetszik. Tehát így most így kitaláltam, hogy többet is fogok, mert több színben
található ez. Az egyik olcsó webáruházon van rendeltem, és így látjátok, így össze lehet így hajtani, tehát így be tudom tenni hát ugye nem olyan kis táskát viszek, akkor ezt be tudom tenni a táskába, és amikor már érzem, hogy nagyon fáj a lábam, akkor kiveszem a botocskámat, így kinyitom, és akkor ő segít nekem, tehát ő a segítségem, hát ez van, tehát ezt el kellett fogadni. Megmondom őszintén, a műtétet azt nagyon halogatom, mert rettenetesen félek tőle, tehát nagyon sok rosszat is hallottam erről a térprotézisről. Nem tudom, hogy jobb lesz-e utána, vagy esetleg még rosszabb. Úgyhogy ezt nem tudom megmondani. Minden esetre a fiatalember megúszta egy hónapos vezetéstől való eltiltással, és 130 000 forint pénzbírsággal. Most próbálom egy ügyvéden keresztül igenis bizonygatni, hogy igenis akkor sérültem meg, és hogy ez nem könnyű sérülés, stb. De hát ahogy elnézem a dolgokat, ez még hónapokig fog tartani. Úgyhogy sajnos nekem semmi nem megy egyszerűen, itt is menne. Azt gondoltam, hogy ez majd így pikpak lezajlik, de nem, mert ha nincs az ügyvéd, akkor a mai napig tehát a biztosítás az autóra sem lett volna így lerendezve, de ott is a legminimálabbat, tehát hogy nagyon nehéz volt ezt így elintézni. És az volt a legnagyobb pokol az egészben, hogy a baleset előtti napon lett kész ez az autó, tehát friss, műszaki, amit csak lehetett, kész, pikpak meg volt benne csinálva, nagyon jó kis egy Seat Leon volt, imádtam azt az autót, nagyon szerettem vele menni. Hát most már ilyen sportosabb autók nem jöhetnek szóba. Nekem nagy szerelmem a vezetés, tehát én imádom az autókat, imádok vezetni. De hát még beülni be tudnék, csak azt gondolom, hogy a kiszállás az komoly problémát jelentene nekem, mivel ugye hát a bal lábat tesszük ki. Ugye az én lábamban nincs annyi erő, hogy így ki tudnék szállni egy ilyen alacsonyabb építésű autóból. Úgyhogy hát ez nem annyira jó, de hát látjátok, nem könnyű az élet, tehát így halmozódik. Ugye ebből kifolyóan, amikor az emberrel történik egy ilyen baleset, és már tehát nem olyan munkaképes, akkor tehát ugye munkahely is megszűnt, finoman szólva, de ez is egy hosszú történet. Úgyhogy tehát nem volt egyszerű. Az autó az totál kár lett. Tehát az olyan szerencsésen, tehát akkora ütést kaptunk, hogy még soha nem repültem életemben, nagyon vágytam rá, de nem így akartam elkezdeni. Tehát, hogy nem az autóval akartam repülni egy ilyen mély árokba. De végül is mindennek a jó oldalát nézzük, és nagyon nagy szerencsém volt, isteni szerencse, hogy nem volt egy nagy fa előttünk, amihez neki csapódtunk volna. Bár mondjuk azért ennek az autónak van ütéstere meg. Viszont azt el kell mondanom, hogy ez Zala megyében történt, és az Zala megyei rendőrök, akik kijöttek, azt tudni kell, hogy én hívtam ki a rendőröket, tehát a fiatalember az el akarta intézni egy egyszerű papír cserével, hogy tehát most találjuk a papírt, és akkor írtak, és semmi nem történt. Miközben az autóm ott volt az árokba, a bribigyomba, ami meg tehát a tetőre került az ajtó, és ugye úgy másztunk, úgy húztak ki minket belőle. Most ő ezt úgy gondolta, hogy akkor aláírjuk ezt a papírt, kicseréljük a papírokat, és akkor mindenki megy a dolgára. Úgyhogy ilyen szempontból nagyon nem volt egyszerű. Plusz még azt el kell mondanom, hogy a rendőrök nagyon, tehát le a kalappal. Főleg a helyszínelő kollega. Tehát ő mindjárt átlátta a helyzetet, mert ugye a fiatal ember, mert én neki mentem, tehát ő ezt hangoztatta. És akkor megnézték a nyomokat, a rendőr, hogy egyértelmű, de akkor én már úgy erősen ájuldoztam. Ja, én hívtam ki a 112-t, senki a világon nem segített. Ezt tudni kell. Tehát megállt jó néhány autó, és ugye mivel hozzám kihívták a mentőt, és ott volt a kislányom, és tehát ismerősömet kellett felhívnom, aki eljött a gyerekért, mert
ugye annyi baleset volt akkor, hogy a rendőrök ezt nem tudták bevállalni, és senki a világon, tehát 20 kilométernyire voltunk a lakóhelyünktől, tehát senki nem tett annyi szívetséget, hogy a gyereket hazavigye. Egy ismerősömet, tehát nyilván nem hárman ültünk az autóba, nyilván nem egyedül ment volna a gyerek, de senki nem vállalta, hogy hazaviszi őket. Úgyhogy egy ismerősömet hívtam fel, ő szerzett nekünk egy trélert, aki kiszedte az autót, ami nem volt egyszerű, mert ugye nagyon mélyen volt bent a kocsi. Ő szedte ki az autót, szia, és hazavitték a kocsit, ott lerakták a kertbe, ismerősöm hazavitte a gyereket, meg a kísérőt. Aztán annyira rendes volt a rendőr, hogy ugye a nagy keveredés, meg mit tudom én, tehát ugye én a kulcsot nem tudom, ahogy húztak ki, mert nem emlékszem rá. Szerintem automatikusan kivettem az autóból a kulcsot, és ugye én azt betettem a táskámba. Úgyhogy a rendőr jött be utánam a kórházba, és akkor mondta, hogy hát kellene a kulcs. És akkor, tehát ő vitte oda a helyszínre a kulcsot, és akkor úgy tudták az autót kiemelni az árokból. Úgyhogy hát nekem a fejem sérült, a hátam, a térdeim, csak tehát így nagyon rossz volt, mert lefektettek egy ágyra, onnan nem szabadott elmozdulni, mert ugye, hogy elszedek vérhígítót, és az akkor így veszélyes volt. Úgyhogy beraktak egy ilyen közös szobába, ami hát így már kínomban egy kicsit szórakoztató is volt, mert volt bent pár idős bácsi, akik elég édes állapotban voltak, úgyhogy ők jöttek így be, és ott eléggé szórakoztattak engem. Aztán hát mindegy, így eltelt az éjszaka. És aztán hát igen, a vizsgálatok azok még mindig tartanak. Van. Ezt nem tudjuk bocsánat, csak közben itt van egy gyerek, és elemet keres a micsodádba. Ja, az a kontroller. Én ezekhez annyira nem értek, de ő nagyon tudja, hogy mi az. Úgyhogy kontrollerrel játszik. Egyébként azóta a kislány is fél, tehát a baleset óta, a balesetről beszélek most. Tehát csak úgy tudunk bárhova is elmenni autóval, hogy tehát lassan, amúgy sem gyorshajtunk, de lassan megyünk, semmiféle szakadék, ilyesmi nem lehet mellettünk, tehát ilyen hegyi utak bármi kilőve, hirtelen kormánymozdulat kilőve, mert akkor megijed, tehát ilyen pánikrohamot kap azóta is az autóban. Ehhez képest múlt hétvégén belefutottunk egy balesetben, volt ez a rolleres baleset, azt így pont elébe kaptuk, meg is halt a fiatalember sajnos. Úgyhogy aztán mikor jöttünk hazafelé, akkor volt egy motoros baleset, ugye az is halállal végződött. Úgyhogy azóta nem is voltunk így sem erre a gyerekkel, annyi, hogy iskola, meg haza, mert nagyon fél. De amit így, hát most már végül is így annyi minden szóba jött, hogy veszélyeztetés, tehát ugye a közúti veszélyeztetés is akkor beletartozik, meg ugye a megfélemlítés. Én most egy nagyvárosban élek, ahol meg kell mondjam, hogy sokfelé éltem az országban, de én még ilyet nem tapasztaltam, mint ami itt van. Az, hogy én megyek a saját sávomba, szeretnék kimenni, mert bent vagyok egy parkolóba. Velem szembe jön be a fiatalember, és még hirtelen én néztem, hogy most akkor én vagyok rossz helyen, de nem, én a saját sávomban voltam, ő jött szembe, mert ő elhatározta, hogy már pedig ő ott meg fog állni. Na most már pedig ott abban a parkolóban nem volt hely, mert egymás hegyén hátán álltak az autók, én is ugye a rokkant parkolóban álltam ki. És akkor így álltunk egymással szembe, én szerettem volna előre menni, ő viszont nem volt hajlandó kitolatni, hogy engem kiengedjen. És akkor mentem kifelé,
és üvöltött, tehát így üvöltött velem szembe a szélvédőn keresztül, inkább nem idézem, hogy miket, mert hogy mit képzelek én, hogy én most akkor akarok kimenni, amikor ő oda menne be. Szóval ilyen kicsi szösszenetek. Vagy például beállok egy szűk parkolóba, ugye tegnap is itt a ház előtt volt egy csattanás, itt voltak a rendőrök, engem jól beszorítottak. Ugye én szeretem volna beállni az én helyemre, a rokkant helyre. A rendőr meg azt hitt, hogy én meg akarok fordulni. Mire el tudtam volna neki magyarázni, mindegy, én beálltam, egy ilyen nagyon szűk helyre kellett beállni, na most közben mögén beálltak, de ki tudtam fordulni, tehát egy elég nagy autóval járok, ami ugye így lábam miatt kényelmes. Na mindegy, kiálltam, és oda beparkoltam, és akkor oda jött a rendőr, és mondta, hogy ide nem állhatok, és mondtam, hogy de ide állhatok, mert ez az én parkolóhelyem. Meg tudom mutatni mindent, mondom, ezt mi kérvényeztük az önkormányzattól, hogy nekünk itt legyen parkolóhelyünk. És akkor mondta, hogy jó, rendben van, hát hogyha ez a mi parkolóhelyünk, akkor természetesen ide beállhatok. Mondom, igen, eddig is azt szerettem volna, csak mondom, ahogy jöttem be, itt nekiálltak üvöltözni, hogy forduljak meg, és mert hogy most itt baleset történt, ugyanis két pici kocsi nem tudott két nagy helyre beállni, és összecsattantak. És akkor azért állt ott a forgalom, de amúgy vicces volt az egész szituáció. Na most már itt elcsacsoráztam nektek mindenről. Elindultunk A-ból, aztán hatalmas kanyarokkal jutottunk el B-be, de próbálok így, és azért közben beleszőttem így titkosan azokat az infókat, amit kérdeztetek, és hogy azt tudni kell, hogy ezekről a témákról, tehát, hogy bántalmazás, stb. Nagyon félnek. Én azt látom, hogy most is nagyon fél mindenki erről beszélni, hogy nehogy kiderüljön, nehogy itt meglássák, hogy hozzászól, vagy valami. Nincs ezzel semmi baj. Tehát, hogy itt nagyon sokan félünk. Ezt én is átéltem. Tehát tudom, hogy milyen az. Sőt, azt is tudom, hogy milyen, amikor élsz egy közösségben, megvan a munkád, ugye a külvilág ismer benneteket valahogy, és meg kell tartanod ezt a nívót, ezt a látszatot, amit kifelé mutatsz. Viszont amikor hazamész és becsukod az ajtót, akkor jön az őrület. De ugye azt nem szabad, hogy bárki lássa, vagy bárki tudja, mert hát akkor mi lenne? Tehát meg nem is akarja. Én nem tudom, én úgy voltam, hogy nem akartam. Nem akartam, hogy tudják. Én nem vagyok az a fajta, aki szomszédol. Egyetlen egy szomszédom volt, akivel nagyon jó viszonyt ápolunk a mai napig, ő sem magyar, úgyhogy azért is kezdtem most el még intenzívebben a német tanulást. Azért nem tartok nagyon ott, tehát sokkal jobban megértem, mint ahogy én ki tudom magam fejezni. Úgyhogy ez tök érdekes. De Anettel tökéletesen megértjük egymást. Azért még segítségül jön a telefonos fordító, meg ugye az üzeneteknél ugye azt átfordítja, azzal nincs baj, de azért néha meg szoktam őt lepni egy-egy hangüzenettel, ahol már itt teljesen jól kifejezem magam, és akkor olyan büszke vagyok magamra, hogy na, ezt a mondatot most itt teljesen jól el tudtam mondani, ugyanis sokszor összekeverem ezeket a kis szavakat, mert ugye elég bonyolultul fejezik ki magukat, de most már azért így megyeged, de hát még nyilván messze vagyok a jótól. A Duolingo-val kezdtem el tanulni, ami szerintem nagyon jó, de van egy csomó kinyomtatott anyagom is, amit így nyilván hozzá tanulok, és akkor úgy köszönöm szépen, kitartok, tehát muszáj kitartani, mert ott van a kislányom, aki miatt ki kell tartani, és meg hát még amúgy is, tehát még sok dolgom van az életben, úgyhogy most ugye szakmát kell váltani, mert nyilván olyan munkára van szükségem, amit csak ülve tudok végezni. Tehát elküldtem már vagy 400 állásajánlatot tényleg, és ilyen telefonos munkától kezdve már mindenre jelentkeztem, de sajnos egyelőre még nem vettek fel sehová, úgyhogy volt olyan, amikor behívtak állásinterjúra, és akkor ugye ez a
tehát hogy sántítok, és mondtam, hogy igen, volt egy autóbalesetem, és sántítok, de ezért is jelentkeztem önökhöz, mert hogy egy ilyen telefonos diszpécser, ugye ez egy ülő munka, de tehát akkor sem én voltam a kiválasztott. Úgyhogy amit nagyon sajnálok, mert hát pénzből élünk, és nyilván egy gyereket felnevelni, úgyhogy az édesapja teljesen elzárkózik attól, hogy bármiféle segítséget nyújtson, tehát ez nem egyszerű dolog. Azt tudjuk, hogy az iskola sem olcsó, meg hát mindegy, tudjátok, hogy mivel jár egy gyermek, és azért azt nem lehet mindig azt mondani a gyereknek, hogy nem, mert nekünk nem telik rá, mert nekünk így, mert nekünk úgy. Tehát azért ez nem ebből áll. Most azon drukkolunk, hogy minél előbb a kislánynak tudjunk segíteni. Úgyhogy sajnos nála is ezek a szünetek jönnek elő. Nyilván más formában, mint nálam, de igen. Most találtunk egy pszichológust így magánúton, aki még azt mondom, hogy így gyerek pszichológus árban még megfizethető talán. Tehát mert itt voltak olyan árak, hogy 20 000, 25 000, tehát így úgy nem tudom, így el voltam kenődve, mert azt gondoltam, hogy teljesen reménytelen lesz ez, hogy találjunk. Ugye tehát az STK-ban ott viszont így a legkevesebb várakozási idő az 3 hónap. Mondjuk a pszichiátere fél év volt, tehát ilyen borzasztó. Most, hogy lejár a jogosítványom, tehát ez is egy érdekes szitu volt, csak így az egészségügy kapcsán, hogy ugye személyzeti vizsgálatra el kell menni. Én a vezetéshez ugye van szemüvegem. És a személyzetre viszont csak 1 év múlva kaptam időpontot. Ugye ebben a hónapban jár le a jogosítvány, úgyhogy el kellett mennem privát személyhez, 17 000 forint, aztán ugye amit a háziorvosnál kifizetünk, amit a hivatalban kifizetünk, és akkor most így újul meg a jogosítványom, amire viszont szükségem van, mivel tehát azért innen tőlünk elég messze van, mit tudom én, Tesco, ilyesmi, ahol járunk bevásárolni, és hát ezt semmiképp nem tudnám megoldani, tehát autó nélkül. De most már ez is szegénykém ilyen 23 éves kis micikém, úgy hívjuk, egy Opel Zafira. Nem tudom még meddig fogja bírni, de nagyon bízom benne, hogy még nagyon sokáig ki fog tartani, és még nagyon sokáig fog minket hucibálni, ahova kell, mert nélküle sehol nem lennénk. Úgyhogy ő nekünk tehát a jobb kezem, jobb lábam, vagy a 2 lábam, nem is tudom, hogy mondjam. Úgyhogy hát most így mára ennyi, mert idő van és dolog van. El kéne készíteni a vacsorát, mert a gyerek éhes. Úgyhogy köszönöm szépen mindazoknak, akik itt voltak velem, azoknak is köszönöm, akik itt írtak. Úgyhogy máskor is jelentkezni fogok. Nyilván jönni fogunk, Robi is jönni fog az ő kis témáival. Meg megint elhatározta, hogy folytatni fogja az edzést, tehát majd meglátjuk, mi lesz belőle. Úgyhogy mindenképpen jönni fogunk, és hát bármit, ha szeretnétek még akár ezzel a témával kapcsolatosan is, tehát erről is beszélhetünk még, akinek tényleg nyugodtan írjatok továbbra is privátban is, mert így nagyon szívesen elmondom az én utamon át, hogy hol és hol lehet segítséget kérni, milyen segítséget lehet kérni. Úgyhogy, ja, azt még igen, azt elfelejtettem, ez egy válasz valakinek, hogy nem, a krízisambulancia bírósági képviseletet nem tud, tehát azt nem biztosít, viszont jogászt biztosít neked, aki összekészíti az anyagot, amivel neked csak annyi dolgod van, átolvasod, leellenőrzöd, és hogyha egyetértesz, akkor ezt megkapod véglegesítve, és neked csak annyi dolgod van, hogy postázod a bíróságnak, annak a járásbíróságnak, ahol éppen élsz, vagy ahol szeretnéd, hogyha lezajlana a bontópered.
Tehát ezzel csak ennyi dolgot van. De ők, tehát ügyvédet nem tudnak biztosítani, ingyenes ügyvédet. Ingyenes jogi segítség van, előre kell egyeztetni az időpontot, és nem tudom, de tehát nagyon kedvesek, nagyon segítőkészek, és így, tehát minden kérdésedre nagyon türelmesen válaszolnak, amiben csak tudnak, segítenek, úgyhogy nem kell elkeseredni, mert tehát nem vagy egyedül. És ezek a házak pedig, ahova el lehet menni, tehát erre sem kell fizetned. Ez ingyen van, a kisgyerekkel visznek oda, de tehát teljesen úgy zajlik, hogy még te sem tudod, hogy hova fogsz menni. Tehát, hogyha akkora nagy a baj, és annyira veszélyben vagytok, akkor ez egy nagyon jól járható út, mert ott biztonságban vagytok, és ott senki nem bánthat benneteket. Azért állandó felügyelet van, stb. A másik meg az, hogy tehát teljesen titkos az egész. Annyi, hogy a krízisambulanciát kell felkeresni, és ott kell segítséget kérni. De szerintem akár a házi orvosnál, tehát bárki át tud irányítani a krízisambulanciára. Nálunk ez, azt hiszem említettem már, hogy úgy zajlott, hogy a kislány az iskolában kezdett el bizonyos dolgokat mesélni, hogy mik történtek, és akkor nyilván a szociális segítőn keresztül, tehát ő felhívott engem, be kellett mennem az iskolába, elbeszélgettünk, és akkor a következő lépés volt a krízisambulancia. De azt gondolom, hogy nagyon jó, hogy ez így történt, mert tehát nehéz ebben elindulni. Tehát a döntés sem könnyű meghozni, és elindulni sem egyszerű ebben. Úgyhogy, és jó, amikor azt érzed, hogy vannak mögötted, és segítenek, és én is örülök, amikor így felhívnak, és akkor érdeklődnek, hogy jól vagy, stb. Minden rendben. Tehát Alexára is jobban odafigyelnek az iskolában, úgyhogy így jó dolog. Tehát biztonságban van a gyerek, és ez így, nem tudom, nekem egy ilyen biztonságérzetet ad. De nyilván tehát mindenki másképp látja, mindenki másképp gondolkodik, nem vagyunk egyformák. Azt viszont még elmondanám, hogy sok olyanról tudok, mivel ugye dolgoztam én is gyermekvédelemben sok évig, hogy van, aki igénybe veszi ezeket a házakat, sőt, van, aki igénybe veszi a segítséget. Aztán ugye jön a kedveskedés apuka részéről, és akkor jön a visszaédesgetés. Aki ezt bevállalja és elhiszi, én annak kívánom teljes szívemből, hogy tényleg igaz legyen az, hogy megváltozott, és többet nem fogja bántani, és mostantól minden jó lesz, és rendesen dolgozik, és nem iszik, és nem szed gyógyszert, nem játékgépezik, stb. Viszont az esetek nagyon nagy százalékában ez a változás, ez nagyon kevés ideig szokott kitartani. Aztán megint kezdődik minden előről. Igen, ezt is saját tapasztalatból mondom sajnos. És azt gondolom, hogy minél tovább van valaki ebben a mókuskerékben, annál nehezebb kiszállni belőle. Úgyhogy erre vigyázzatok. Mindenki vigyázzon magára. Szép napot kívánok nektek. Engem meg várospaketti készítés. Sziasztok!